Ja, hello, srácok! Ebben a videóban most Bencivel fogunk Call of Duty-zni. Hello. Én Most is itt vagyok. igen, elindítottuk a meccset. A Domint már betöltött. Utálom ezt a Nekem még pályát. nem. Nuketown. A híres neves Nuketown lesz. Sokan szeretik ezt a pályát, de én nagyon Utálom. utálom. Hoppá. Újjaj, majd át kell helyeznem mi az ugrást, mert rossz helyen van. Enemy in sight. Enemy down! Újjaj. Kapta? Kapta? Double kill? Boom! Headshot. Az. Enemy in sight. De nem már! Kapta? Kapta? UAV online. Nem tudom, mi lehet Friendly volna. hunter killer drone deployed. Visszajövök hátra. Fedezékbe. Ott van. Nagyon rossz ez a szó. Dominikot láthatjátok, hogy nagyon nyomja. Reloading. Cover me. Hát Bencének a képernyőjé sajnos nem láthatják. Majd egyszer. Egyszer majd. Majd meg lesz oldva. Contact with enemy. Enemy taking the lead. Köszi, megmentett valaki. Nem én. Hát nem te voltál. Én itt elől Mert bejött darálom. sniperre. Target down. Pedig Stealth chopper on standby. Lehívom a helikopteremet, mivel megkaptam. Friendly stealth chopper inbound. És még amúgy egyszer se haltam. én sem. Target in sight. Tango down. Megöltek. Jó, kétszer halt. Ja nem. Ja igen, egyszer már meghaltam, most haltam meg másodjára. Én még nem haltam meg. Nem tudom kinek. De én repülőm darál. Enemy in Hello. sight. Target down. Bemegyek. Megmentettelek az előbb. Jó, erre lesznek. Aha, jó. Telipe belementem az arcába. Enemy? Ott is Megnyertük. van. Vagy 11! Nekik! És Dominik. Figyeld meg, hogy én daráltam. Beálltam a pontokra. Itt, na itt. Falun átlövöldöztem. Minden. Rendesen. Én beleadtam mindent. Igen, srácok, szóval a Dominik nagy Call of Duty is, én nem vagyok olyan nagy, de ő azért az. És én lettem a második. Igen, szép. Good job. Nem tudom, ki adott lájkot, de én végig Én adtam. adtam. Mindenkinek adtam. 25-öt öltem, és 3-szor haltam. Pillanat, és mindjárt. Na én most berakok egy fegyvert, amit kaptam. Én készen vagyok, hogy te készen vagy. Na én most berakom a fegyvert, a papát. Ja itt. NGV vagy mi a neve? Hú, nem jut eszembe, de ha valaki tudja, akkor írja már le kommentbe. Mehet? Na nézzük. Várjál, Teszteljük. összerakom a fegyvert. Aha, még az elejére. Aha, Ó, te azt kaptad meg most? aha. Ahogy beléptem. Nekem már meg volt. Jézusom, van egy 350-es. Ilyen invite. Hát ő nagy szintű.
Ja, a 20-ig már nem tudok elmenni. Pedig apával amúgy rengeteget gyűjtöttünk, és konkrétan nem volt mire ezeket elkölteni. De szó szerint nem tudtuk mire költeni ezeket. Mit? XP-ket. Hát azt nem, de most már tudjátok. Én most már tudom. Jó, lézert nem rakom rá, mert nincs értelme. Na, már? Igen. Kaptam rá egy festést. Igen, srácok. Hogyha szeretnétek még több Call of Duty videót, akkor iratkozzatok fel, és Dobjatok egy lájkot. lájkoljatok, meg minden legyen veletek. Majd lehetőleg több videó is lesz. Igen, lesznek olyanok, amiket majd egyedül csinálok. Mondjuk ez... Jó, nézd, ezt rádobom. És majd írjátok meg kommentbe, hogy milyen videót akartok látni. Nem raktam be. Igen, mert az jó lenne. Na most van berakva. Na kíváncsi leszek. Mehet. Egy pillanat. Miért? Lefagyott. Várjál. Akkor én addig beállítom a skinemet. Én majd vagyok. Jó, betöltötte. Miket mutatsz? Én semmit. De nem ő. Nem te, hanem ő. Jó. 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 Jaj, nem akartam rámenni. Ezt megnézem gyors. Jó, ez nem érdekes. Mehetünk? Jó, hát ezeket majd később megnézegetem. Mehet. És megy a második meccs. Na, következőnek én megnézem azt a két fegyvert, nem bízok benne túl jól. Milyen? Crossfire, ez egy jó pálya. Ez a kedvencem. Ez egy nagyon jó pálya. Team deathmatch. Az apával mi ezt imádjuk, ezt a pályát. Mi vagyunk felül. Hoppá, és lefagytam. Dominik már megy előre, fordul a baseballütőt. Én baltát. Aki nagyon előtt mellettem. Egyet előttem. Halt. Aj! Sniper, ott van benne a házban. Melyik házba? Hát ott a középen, lenn. We've taken the lead. Nem tudok jelölni. Nem lehet jelölni. Átkerültek ide kajak. Tárazok? Kivégyzem. Nem sikerült eltalálnom. Kivégyeztem az ember. Megölt hátba. Itt van, Hátba. látom. Átkerültek a túloldalra. Ja, nem, így ugrokna. Megvan, meghalt. Kaptál? Megint! We've taken the Halt. lead. Valaki megmentett, mert én majdnem meghaltam. Nem tudom ki volt. Már Hozzak megint! egy snipert most már. Mert egy beteményítek. Sniperes Á. rohadék. Igen, a sniper az ott van, ő jó tud lőni. Én megöltem Ja headshotba. nem, megöltem magamat szerintem. Lehet. Kilógott a feje, ezt én meg lelőttem. Ez kilógott. De viszont jó lesz. Van. Csak volt. Nem látom. Sehol nem látok senkit. Hol vannak?
Az azt jelenti, és átkerültek megint hozzám. Igen, itt vannak. Ó, nem itt van fönn. Minigen. Ott van fönt valahol. Jó, megvan a sniper. Leszettem. Sniper. Jó, megölt a sniperes. Faszom. Megöltem. Oké. Leszettem a snipert. Megöltek. Leszedett a sniperet. Bújj fel ilyen, ide be lehet menni ezbe a házba, tudod? Tudom. Ide bújj be. Kilőttem a sniperest. Headshot. Na, minigun. We're winning this one. Átkerültek újra hozzám. Gyerünk. Toráló. Gránáttal kidobott. We've taken the lead. Úgyhogy jövök fel. Sniper ott nagyon jó nyomja. Hátul. Megosztom a Bruent. De össze-vissza spawnol minket, nem hogy egy helyre. Mondjuk az csak rankedben van. Egyszer. Egy halt. Megint a sniper, ennek valami robbanó lövedéke van. Meghaltam, megnyertük. Na hát ez nem egy nagyon jó kör volt, de hát... Azért elmondható, hogy igen. Ez nagyon nehéz volt. Itt jó játékosok voltak. Majd át kell helyeznem az ugrás, mert az nagyon belezavart Kérlek, engem. fogd be! Nice work. Well done. Mennyit töltem? 21-et? Ja, kijött a halált, azt nem kell nézni. Mehet a következő meccs? Mindjárt átállítom már, hogy ne ott legyen az ugrás. Én közben. Jó. Mehet. Most inkább nem nézem meg azt a két fegyvert. Inkább ne. Majd egy másik videóból, hogy Amúgy fegyver. majd Counter-Strike-os videót is csinálok. neked van cségód. Csí 2. Telefonra vagy? Laptop. Á, Arról is csinálok egyet. A téged várunk. de engem várjátok, most töltöttem be. Ó, tudom. Utálom ezt a pályát. Mondjuk Razorbe. nem utálom annyira, de azért rész... Ne. Jó, átváltottam a papára. Negev, megvan a neve, Negev. Egy halt. Kettő halt. Egy gyors volt 2 kill egyből az elején. Hát igen, nekem is. Erős ez a Letéselem. Letéseltem. Olike, bele pár golyó spegdögli. We've taken the lead. Ez hogy nem halt meg? Na, azok már jó. Hé, Átlőttem a fel. Kapta? de mi van, hogyha kifogyok? Hát akkor kifort. Mert csak 200 golyó van benne. UAV online. Killer drone deployed. Megoltam véletlenül a csapattársamat. Szép volt. Már felrobbantottam az autót. Akkor ezt te voltál ott. Fossatok! Ott vagy. Látlak. És hallod, nagyon kevés életed van. Jó, inkább innen lejövök. Ez nem jó hely.
Target down. 41 golyó Meghaltam. maradt. Úgyhogy visszahozom Jó, az megöltek. M4-et. M4 jó. 200 golyó van benne összvisz. Összvisz 200 golyó. Aha, Az kevés. igen. Nem baj, majd teszek bele nagyobb Itt tárat, egy Hunter Killer-tron. amiben több golyó fér. Hozok egy snipert, nem értem. Úgyhogy 2-vel veszt. Aha. Kilőttek. Volt 1 HP-ja maradt. Kutya meghalt. Jó. És meghalt. Is kapta. Ó, nagyon nyomom. Hol van az enemy? Nem! Szívvel lőttem. Hogy bírja ezt a 10 ton, Meghalt. ezt a nagy kiló fegyvert? Ezt a 5 Ő nagyon jó. kiló fegyvert hogy bírja el? Hát úgy, hogy ő sokat edzett Brit. Lehet. Lehet, hogy ráedzett. Elfogta volna! Bring it up, squad. Eltalálta a rohadt kis repülő. Ez jó. A Hunter Killer-tron. Drone deployed. Érted? Láttam, hogy jön térképen, mondom, mi kikerülöm. Nem kerültek ki ezek szerint. Nem. Takarodj, kutya! Ott téged ölt meg ott. Átharapott a falon. Igen, jön el. Igen. Be advised, hostile Igen, itt van. spotted. Kitakarodsz előttem. 5 ponttal vagyunk lemaradva. Hát most már 6-tal. Nem Mert én szabad voltam a veszteni. 6. De öltem egy embert. Még egyet. Itt van mögöttünk. UAV online. Vagy nem tudom, ki lőtt le. És vesztettünk. Lassan vége kell, hogy legyen, mert mindjárt lemerül. Na, lejátszunk még egy meccset, mert én merülök. Defeated. Don't let this happen again. Első lettem. Mennyit töltem? Én lettem a második. Ez jó. Na, mehetünk. Remélem valami azt a helikopter crash pályát adja be, az egy jó szám. Amúgy ki lehet választani. Tényleg hol? Ha belemész ebbe, Megvan? itt van olyan, hogy random map. Igen. És itt tudsz válogatni. Hát nekem itt nincs, hát nekem itt be kell töltenie, szóval Nem, vannak, amiken már mentél, azok be vannak töltve. Látod, itt a 2 crash. itt a crash. Kiválasztva. Mehetünk. Te ezt a pályát szereted? Én mi apával azt a hosszút az Rossz fejl. így benézze egy helyre tápcső, és akkor Igen, csak nekem 6-os közelítésem van. mert beállnak középre, és akkor te így Negevet elfelejtettem fejleszteni. Amúgy ez, nem tudom, hogy hanyas világháború ez a Negev. Mert azt tudom, hogy ez egyik világháborúban benne volt. Hát mindegyikben is. Körülbelül. Ez nem, ott hagy elől. Menj a sniper pozícióba. Nem. Na mindegy, én akkor most nem sniperezünk. Dominik megfogta és elment előre. Úgy kell ezt. Csatába vagyunk. Meghalta. Hogy tudtam meghalni? Azt se tudja, mit csinál, de azért megöl. Ez komoly. Hát itt van. Hogy került ide? Jó, megöltem. Taking the lead. Tárazok! Belementem az arcába, úgy tárazok. Jó.
Á, majdnem megöltem 2 baseball. Fent van a házba. A jobb oldaliba. Van, jön le. Tango down. Kifogytam. Nullán vagyok. Vigyázznak rá, itt mit van benne a házban. Most öltem meg. We've taken the lead. De megöltek. Mert Jó, elmuntoltam megvan. és megöltem. Megöltem azt, aki a házban volt. Oké. Target down. Mert itt futkároznak a hülyék, és én Igen, meg itt láttam lelövöm. egyet, nem tudtam lelőni. Itt a hülyék futkároznak, én meg lelövöldözöm őket. Nézem a izét. Dombot. Persze, hogy azt próbál meg, amit én lőni. Enemy in sight. We've taken the Tango lead. down. Eltaláltam. Nagyon botos emberek vannak itt. Hát igen. Lehet, hogy azok is. Lehet. Leesítettem. Tározok. Sniper van. Nem. Negev. Még mindig. Targets in sight. Enemy down. Átlőttem a falon. Én itt sniperolok. Ez a hosszú. We've taken the Jó, lead. meghalt, átlőttem. Stealth chopper awaiting orders. 7 skill fel. Jó, lehívom a helikoptert. Friendly stealth chopper inbound. Úgyhogy, mert amúgy nem, ha nem ilyen botosan mozognának meg minden, akkor Itt van, itt fent van a házba. Ami a helikopterre néz, ott van fent. mert egyébként Enemy in sight. lebészbusz Enemy down. ütőztem, megnyertük. Helikopterem lelőtte. Nos, srácok, ennyi lett volna ez a videó. Dominik a többit elmondja. És a Vencével nem tudom, hogy legyen-e még valamilyen videó. Hogy milyen legyen. Döntsétek el a komment szekcióba, írjatok le. Hát mondj egyet te is, Bence. Job. Én azt tudom ajánlani, hogyha... Nem tudom. Döntsétek el ti. Nos, ennyi lett volna ez a videó. Sziasztok, én Bence voltam. Én meg Dominik. Azt legyen komment, like, és iratkozzatok fel, Hali.